Nos, játék közben előfordul, hogy szeretnénk információt adni a lejátszónak, a játékosnak, és ezt egyszerűen meg tudjuk csinálni információs táblákkal. Én már csináltam jó párat, mint itt látható belőle néhány darab, és bemutatnám, hogy ezt hogy tudjuk egyszerűen megoldani a Blender segítségével. Először is az alapkockánkon méretváltoztatást kell csinálni. Gyorsított eljárásban mutatnám 0,1, hogy ne legyen túl vastag. Ez a vastagság megfelelő. Ez a koordinátája legyen 3, és ez is 3. Egy sima négyzet táblával fogok most dolgozni. Ennek adok egy alapszínt. Az, hogy az anyagokat hogyan lehet letölteni és a textúrákat hogyan lehet változtatni, ezt egy régebbi videómba meg lehet tekinteni, belinkelem majd ide. Tehát adunk egy alapszínt neki. Ezt meg így tesszük meg. Alapszín, image texture, megnyitás. Ugye én már egy jó párat letöltöttem, és a márványokkal fogok dolgozni, alapszínnek adok egy márvány színt neki. Ez lesz a color. Ugye ha itt bekapcsolom, akkor láthatóvá is válik. Ezt ha megnézem a texture paintet, itt láthatom a kockámnak a kiterített rács nézetét. Ezt kell nekem átfestenem, elsősorban ezt az oldalt, hiszen ez így fog majd állni. Választok neki egy színt, legyen ez a zöld, és ezzel fogom befesteni ezt a oldalt. Ez azért kell, a későbbi szerkesztéseknél majd tudnunk kell, hogy melyik az, amire a szöveget kell írnunk. Látjuk, itt meg is jelenítődik. Valamint tudnunk kell azt, hogy tehát hogy álljon a teteje, melyik irány, hogy tudjuk majd szerkeszteni. Erre választok most egy piros színt. Ennél a festésnél azt kell tudni, hogy ha közelítek, akkor kisebbeket tudok ráfesteni. Én csak egy nyilat akarok most ide rakni, tudván a későbbiekben, hogy ez lesz a teteje. Látható, hogy itten teljesen másra áll, ezt a később majd, amikor szerkeztem a képemet, ezt tudni kell, hogy merre kell állnia a tetejének, mert különben nem lesz jó. Először is ebbe a könyvtárba ezt a márványt átteszem. Ezek nekem meglegyenek. Ide jövök, hogy kép, mentés másként. Belépek a könyvtárba, amit létrehoztam, adok neki egy nevet. Stílusosan legyen a alaptábla. Ez az, amit mindig át tudok majd szerkeszteni, csak hogy ennek ezt nem szabad majd felülírni, mert akkor ez mindig megmarad. Képmentése másként. Következő lép, hogy visszalépek a layoutba. Ugye látható a tábla. Bemegyek a exportálásba, FBX-ként, a helyre, ahol van a könyvtáram. Hát ez a név az jó is ide. Exportáltam.
Gyakorlatilag nincs is sok dolgom már vele, mint hogy első lépésben akkor szerkeztem a képemet. Ez az alapkép, ugye? Csak megnézzük. Így néz ki. Ezt a kis részletet kell szerkesztenem. Ezt a gimpel fogom megtenni. Itt az első dolgom az, hogy tudjak ráérni, mondjuk, hogy bármi hasonlót csinálni, hogy el kell forgatnom. Ezt a kép átalakítás részen tudom megtenni, hogy plusz 90 fokkal elfordítom. Így már itt van fel. Ezután a nézetben tudok rátenni egy nagyítást, mondjuk egy 200-szorosat. Nézek egy színt a pipettával, megvan. Eltüntettem a nyilamat. Nézek egy olyan szint, amivel szeretnék majd írni. Ez itt legyen mondjuk ez a türkiszkékszerűség. Rakok ide egy szöveget. Megvan a betűtípusom, a méretem. Ez egy kicsit nagynak tűnik. Elég a fele. Ez az egyszerű. Nem bonyolítom most túl az élményt. Ugye van egy ilyen szövegem. Itt ami fontos, látható rétegeket össze kell fésülni, utána visszajövök a képhez, átalakítás, mínusz 90 fokkal visszafordítjuk, utána azt tesszük, hogy file, exportálás másként, és legyen ez mondjuk a Hello Color JPG. Ide beleexportálom. És akkor már itt van nekem ez. Következő lépés. Ide jövök. Hozzáadás. Import 3D modell. Itt az információs táblám, itt az FBX, megnyitás. Ugye jó nagyba rakta ki ezt a táblát. Ráadásul ugye csak a fele látszik. Az első lépésben csökkentem a méretét. Adok egy nevet neki, hogy ez az 1-es lesz. És 25%-os tábla most megfelel. Ugye fordítanom kell. Ez az irány lesz, hogy 90. Ettől ne ijedjünk meg, hogy ez van rajta, ez a nyilacska van rajta, és nincs rajta a szöveg. Pozícióján kell változtatni. Ahogy szeretnénk majd felrakni. Hogy elnézem, az emberünkhöz mérten ez még mindig nagy. Úgyhogy ebből tegyünk inkább 15%-ot.
Sőt, inkább 10%-ot, ez így jó lesz. Megfelel. És az anyagnál itt fogom kiválasztani, ami nekem kell. Mindig akár mennyit csinálok belőle, ki tudom választani megfelelő képet hozzá, ezért egyszerű, elég nekem szerkesztenem csupán csak a képeket, és mindig tudok másik táblát hozzáadni. Megnyitás. Látható már, hogy a feliratom van rajta. Itt még normált választhatok hozzá. És még egy Ragnast is, ami persze nem muszáj, de ez most így lesz. És nincs más dolgom hozzá, mint hogy ugye mentést csináljak. Kiválasztom, hogy ez hova történjen. Van itt nekem egy olyan, hogy táblák. Ide fogom importálni. Ugye az egérre tudok állítani rajta, hogy ezt hogy álljam. Jobb balgomba. És hozzáadom a könyvtárhoz. És ha belépek ide, táblákba, itt lesz nekem a táblám. Tehát ha akarok valami mást, ezen kívül ugyanezt megtehetem, visszajövök a gimbbe, csak visszavonásokat csinálok. Így más színnel akarok mondjuk egy új szöveget kiírni. Akkor látható rétegek összefésülése, kép, átalakítás, -90 fok, exportálás másként, exportálom, hozzáadás, import 3D modell, ismét a FBX-el, más nevet adok neki. Ez most lesz 15%. Ez meg 90. Így. Megfelel, jön az anyag, kiválasztom a Danger Color-t. Itt van a másik feliratom, hozzá a normált, átlátszóvá tehetjük, ha akarjuk, de ez nem úgy van elkészítve. Szerintem megfelel. Import objektum. Jövök ismét a táblákhoz. És itt a másik táblám. Ilyen egyszerű ezeket elkészíteni. Igazán nem nagy nehézség.
És ugye ezt egyszer megrajzoltam a Blenderbe, utána bármikor elég csak az alapképet szerkeszteni, és más táblákat tudok rárakni. Más szövegeket, más jeleket, képeket tudok belerakni. Tehát ha ide belemásolok egy kisebb képet, az is megjelenik rajta. Következő részben pedig csinálunk egy akváriumot. Megmutatom, hogy hogy lehet egy átlátszó üveg falat létrehozni, és ebből egy akváriumot, illetve egy terráriumot hogyan tudunk létrehozni, amiben esetlegesen kisegerek lehetnek.